20-21 éves korukig nem szeretnek tanulni. Tehát az, hogy kínál egy nő és beszél, az nekik nem. Tehát ők csinálni szeretik a dolgokat, meg maguk megtapasztalni, és amikor egyetemre kerülnek, ott egy kicsit ott kezdődik, hogy úgy rájönnek az ízére, így van, hogy egyáltalán mi az, hogy tanulok, foglalkozom a jövőben felépítem. Az Ádám nagyon jól tanul. Tehát ő állat jól tanul, neki nagyon fontos, hogy jó eredményei legyenek, de most úgy gondolta, hogy na most akkor ő ezzel megtette a magáét, és akkor innentől kezdve hát most könnyű, kellemes élet, mert most ennyire jó. Egyébként hát lehet csinálni, hogy kihagynak egy évet ahogy a középiskola és az egyetem között, és fiúk egyébként gyakrabban csinálják, és pont ezért, hogy egy kicsit elegük van, és akkor valami teljesen más, valami, nem tudom én, kenyeret sütnek akárhol, vagy önkéntesnek Afrikában, vagy bármit, de hogy egy kis szünet. És általában utána, ha valaki ezt megcsinálja, akkor utána szívesebben megy vissza erre a megszokottan.